atyán, ki vagy a mennyekbe, mondd csak, melyik ajtón menjek be? Mi atyán, ki vagy a mennyekbe, mondd csak én, melyik ajtón menjek be? Én Júdás szerepét játszom a Passió produkcióban. Kajafás úr már vár. Szerintem mindenkinek van egy alapvető elképzelése erről az emberről. Ugye nyilván elárulja Jézust. Volt egy álmom, egy szörnyű látomás. Most is érzem, századszor élem át. Nem értem miért, tényleg nem értem, miért nem lépem át. Szerintem ő is egy abszolút vezető típus, vezető alkat, annak minden előnyével és hátrányával. És szerintem ez ütközik ki a darabban, az önérzet, megalománia, ego. Láttam nevetést szörnyű helyeken, égi jelenést szétlött tereken. Mennyi zokogást, féltve ölelést, ott voltunk, te meg én. Láttam magamat, szívem csatatér, égi sereget, harcát lelkemért. Itt vagyunk a Városligetben, és most vettük fel a számomra az egyik legfontosabb, mert Júdás szempontjából az egyik legfontosabb részt, amikor elárulom Jézust. Azért is különleges ez nekem, mert elénekeljük Karamellnek a Jelenés című dalát, amit én már nyilván hallottam, de amikor így belehallgattam, tudtam, hogy ezt énekelni fogjuk, akkor azért sportszeretes lett a cím. Meghallgattam, hogy Karamell élőben énekli, és akkor én erre így ráhúztam magam, hogy ezt akkor nagyon méltón kell képviselni ezt a dalt. Ott voltunk, te meg én. Ezzel árulsz el. Nagyon érdekes alapvetően az, ez a zenés, filmes műfaj szerintem. Mert valahogy azt a természetességet kívánja meg, mint egy film, viszont egy ízléses teatralitást is igényel, hiszen énekelünk és mikroport van rajtunk, és valahogy ennek az elegyét kell megtalálni. Egy élet is kevés, nézz körül és lásd, lehet, hogy régebben a rémálomból élsz. Én úgy gondolom, hogy ez egy olyan előadás lesz, ahol ezek a dalok, meg ez a dramaturgia tudja majd közölni ennek a történetnek az igazságát.